Egy vadi új videósorozatot indítunk itt a Culinaris YouTube csatornáján. Az 1-ből-3-ban minden egyes epizódban megmutatok majd egy alapreceptet, amiből aztán 2 különböző étel sül ki a végén. Ma egy egészben sült karfiolt hoztam, ebből készül majd egy vörös lencse főzelék, illetve egy humusztálat is megmutatok majd, de lássunk is neki az alaprecept elkészítésének. Nem meglepő módon legelőször egy karfiolt kapok ide magam elé. Én most igyekeztem egy kisebb fejet választani, és olyat, amin rajta vannak még a levelek, mert ez nagyon jó ropogósra megsül majd a végén. Én közben már felraktam ide egy jó nagy lábas forró vizet, ebbe most jön só. Érdemes intenzívebben sózni a vizet, hiszen nem sok időt fog benne eltölteni a karfiol. És az fog történni, hogy ezt a karfiolt belerakom egy ilyen 6-8 percre ebbe a lobogó forró vízbe, utána kivesszük, letörölgetjük, megszárítjuk, és utána fogom befűszerezni. És amíg a karfiol fő, ez a pár perc bőven elég ahhoz, hogy elkészítsem hozzá azt a pálcot, amivel megkenem majd a sütés előtt. Ehhez jön egyrészt olívaolaj, jöhet hozzá fokhagyma, és fogok hozzáreszelni még citromhéjat is, itt ugye az fontos, hogy ez bio vagy kezeletlen citrom legyen, hiszen a héját fogjuk beletenni. Frissen őrölt fekete bors, és ezt az egészet most jó alaposan összekeverem. Ide rakom magam elé a vágódeszkára ezt a karfiolt, és az előzőleg elkészített pálcot, ezt a citromos, fokhagymás, borsos olívaolajat szépen rácsepegtetem. Hőálló tál, közepére a karfiol, és mert teszem be is a 200 fokra előmelegített sütőben, nagyjából egy ilyen fél óra elég lesz neki arra, hogy megpiruljam. Gyönyörűen megsült a karfiol, igazából lehetne még tovább pirítani, hiszen ezek a pörzsanyagok azok, amik igazából előhozzák belőle az ízeket, de szerintem ezzel most így készen vagyunk, és neki is látok az első ételnek, amihez ezt a karfiolt fogom felhasználni, méghozzá egy vörös lencse főzeléknek. Picit már előkészültem ehhez a főzelékhez, hiszen felaprítottam a hagymát. Ez a hagyma kerül rá az olívaolajra. És gyakorlatilag itt az történik, hogy készítek egy ilyen zöldséges, fűszeres alapot, amire majd a vörös lencse megy rá. Ugye benne van a hagyma, jön majd hozzá fokhagyma és gyömbér. És ami ennek a vörös lencse főzeléknek a karakterét megadja, ez az egészen különleges fekete köri. Nagyon jó illata van. Van benne kardamom, koriander, római kömény, egy pici szegfűszeg, úgyhogy ebből most teszek is hozzá. És ezen a ponton jön hozzá a vörös lencse. Dobok hozzá 2 friss babérlevelet, és ugye megfőztük már korábban a karfiolt, ennek a főzőlevéből én félretettem, ezzel fogom most felönteni a vörös lencsét. És most már csak annyi a feladat, hogy ebben a karfiolos főző lében puhára kell párolni, puhára kell főzni a vörös lencsét, úgyhogy ezt addig le is fedem, néha azért megkavarom majd. És azt hiszem, most érkeztünk el arra a pontra itt a lencsefőzeléknél, hogy már megpuhult a vörös lencse, de még nem főtt szét. Úgyhogy teszek bele egy pici kurkumát, csak hogy még szebb színe legyen. És úgy klassz, krémes állaga legyen, öntök hozzá kevés kókusztejet is. Mutatom is a második receptet, amit ehhez a sült karfiolhoz fogok elkészíteni. Legalább olyan egyszerű lesz, mint az előző volt, a lencse főzelék. Ugyanis ehhez is szintén egy ilyen hüvelyest használok, méghozzá most csicseri borsot. Egy humuszt fogok megmutatni, ami szerintem szintén egy alapkellék és nagyon sokak kedvence, úgyhogy lássunk is neki. Ugye itt van előttem a szárított vagy a száraz csicseriborsó, ezt most felöntöm vízzel.
Fontos, hogy bőven lepje el, és egy egész éjszakára érdemes beáztatni ahhoz, hogy utána minél gyorsabban tudjuk majd megfőzni. Látszik, hogy milyen szép duci szemek lettek ebből a csicseri borsóból, úgyhogy én ezt le is szűrtem, és jön is bele ebbe az edénybe, amiben meg fogom főzni őket. Felöntöm friss hideg vízzel, jöhet hozzá egy teáskanál szódabikarbóna, és 25-30 perc alatt puhára főzzük. A csicseri borsot gyorsan megnézzük, hogy megfőtte. Ugye, hogyha könnyen szét tudjuk nyomni a szemeket egy kanállal, és ezt elég könnyen szét tudtam, akkor mehet is az aprítógépbe. Jöhetnek hozzá a csicseri borsóhoz a fűszerek. Egyrészt adok hozzá koriandermagot, az ő legjobb párját, a római köményt. Ezt érdemes előtte mozsárban egy picit összetörni, vagy eleve már őrölt formában belerakni, mert a gép az nem fogja vinni olyan szépen. Jön bele még só. Korábban a karfiolhoz hozzáreszeltem a citromnak a héját, ennek most a leve megy bele a csicseri borsóba. És a humusz egyik elmaradhatatlan eleme a szezámpaszta, azaz a tahini. Most pedig fogom, és ezt az egészet alaposan pürésítem. És ezzel gyakorlatilag a humusz el is készült, sőt mindennel kész vagyunk, úgyhogy kitálalom őket.